egy év után megint. Eljött idén is a szőlő ünnepe, újra enyém lett a kisbíró szerepe. Hallgassák szövegem, figyeljék rímele, ha mégsem rímel, a rosszabb ott tegyen. Felvonultunk, mint pulykák, bíró és kisbíró, a Fox együttessel indul ma a dáridó. Itt vesz itt mellettem bíró úr maga, falunk építkezési próbálkozója. Nagyon ügyes a keze, de vigyázzanak vele, mert a függőleges viszintest rég elfeledte. Bírónénkkel mellette gyönyörű mátkája, aki falunk kulturális értékeit ápolja. Ott vesz itt a fogadba a polgármesterünk maga, ilyen kétakos holdonak is beillene a hasa. Kisbíró sincs pocaknak szűkében, tekintély kell adni ebben nehéz időkben. Jegyző úrunk is megjelent személyesen, ügyeli szavaimat, nehogy törvénysértő legyen. Idén fogatokból sajnos kevesen jöttek el hozzánk, mert őket most Tamásiban a nagybírák pontozzák. De akik itt vagytok, büszkék vagyunk rátok, ti vagytok az igazi barátok. Kapcsoljuk meg őket! Kezdjük hát a legfelső szinten, a környéken ilyen iskola talán nincsen. Új a tető, új a festés, minden hibátlan, öröm ide járni a sok kis diáknak. A óvodákban meg olyan sok a gyerek, hogy az óvónők lába egész nap remeg. Örüljünk ennek, mert ez azt jelenti, hogy tudnak az endédi legények még gyermeket nemzeni. Hangosan mondom, a bóvárti vattyukat már el lehet feledni, a csatornára most már rá kell kötni. Ugyebár aki ezt nem teszi, az a visszamájára majd a gatyáját ráfizet. A falu utcáin itt-ott hepe-huka, aki közlekedik rajta, azt tudja. Leöntötték bő kátránnyal és kővel az utat, de azért a gödrökből szép számmal megmaradt. Azt ígérik, hogy majd megcsinálják, ezt az autósok már nagyon várják. De az ennédi foci csapatnak igen nagy a szíve, minden falubeli egy emberként a híve. Hatalmas a szurkolótábor, kár is tagadni, de a béközép mindenhova elmegy velük szurkolni. A tabellán most negyedik a csapat, de ígérik, az ellenfelek kapujában nem tudnak. Volt nagy igadalom, nagyon sokan voltunk a falunak. Változatos volt a bűsorunk, ráadásul felépett az asszonykórus. Biztos, hogy pálinkával melegítettek, mert a színpadon egy remek paródiát teremtettek. Mozogtak a mellek, remegett a felék. Akinek nem tetszett, azt megegye meg a belék. Polgármesterünk örömére a nagy kocsma nem nyit ki. Nem lesz ki oda jár hajnalig mulatni. Szaladi Csózi azt hitte, ezzel majd jó jár. Aki eddig ide, az most majd hozzájár. De nem igazán jött be, Mardossa a bánat, mert a muslincák azóta a bolt alá jár. Ott ülnek a beton szélén, sorban bőszen, mint a fecskék a vezetéken össze. Történtek azért örömteli dolgok, amiket én örömmel ki is dobolok. Idén az apák már többen is ittak, szülés örömére, lányuknak és fiúknak. Sok kicsire ittunk, akik megszülettek, volt több lány, akik asszonyjá lettek. Még egy mondások is lehetőbb, őlük adták figyelem, folyom hát még. Annyi legyen a mustfokának az értéke, mint a gazda lőcsének centiben mért egysége. A bor nem vízből van, a szőlő annak az anyja, tudja mindenki, aki a torkán lecsúszott. Táncokportban a gyerekek nem sokat ültek, üreti felvonulásban igen sokat készültek. A kórusunk sem gyakorolt hiába, lássuk hát, hogy mozog mindenkinek a lába. Megkérem a kórust, hogy szóljon a nóta, de meg Bíron én mivel énekel, guruljon oda. Kivel találkozunk előre? Induljon a menet! Integessünk majd hátra, magukat emberek, meg a jó Isten áldja. Köszönjük szépen!
Tudtál menni, bazd meg, öregem. Beszélhetek még? Vagy itt jó lesz? Na? Na? És hangot még adjálát. Vagy mi a baj? Közel vagyok, messze vagyok. Talán jó lesz. Meg... Törzs nem bánom, hagyd nem bánom,
azt kívánom. Öltött bujjékom ám asszony bocskorába, nyírcsata el az uramat a kocsmába. 9 liter borti volt, tizedikben megfullott komám asszony. Tele van a szűröm újabb pogácsával, a másik meg mint a süveg borocskával. Jaj, de fáj a gyomrom, borocskába gyógyítom, komám asszony. Örökbújék az én uram gigájába, minek iszik olyan sokat a kocsmába. Hely, de mennék, de meg mer, az lesz nekem jó reggel, komám asszony. Pedig ha a kocsmába kell érte menni, 4-5 bimbót magam is csak szoktam inni. Mert 4-5-6 ince bor, leszivárog mindenkor, komám asszony. Mert 4-5-6 ince bor, leszivárog mindenkor, komám asszony. Megérett a megy, rajta maradt egy, elszáradt a szőlőszára, tiéd leszek nem sokára. Megálljon kent hó, ennél kocsiló, elhagyjuk a kenderhámot, élünk egy kis jó világon. Elmehetünk itt, nincs már mit inni, maradt még egy rongyosban komasz, a csárdásnak adom. Maradt még egy rongyos bankom, azt is a csárdásnak adom. Kedves édes komám asszony, menjünk el a hölgyre, majd meggyűrjük mi onnan holnap után délre. Sógorom a gyurkó, a kizakos hordó, hopp, kedve csutorra, olyat iszom belőle, hogy jó kedvem lesz tőle. Hopp, kedve csutorra, olyat iszom belőle, hogy ülöngélek tőle. Ha meghalok, meghagyom, el ne temessenek, a tízakos hordóba belérök eszenek. A tízakos hordó, óriás koporsó, hopp, kedve csutorra, olyat iszom belőle, hogy tízökezzek tőle. Hopp, kedve csutorra, olyat iszom belőle, hogy féletülök tőle.
Thank you.
dugott, Vita úr, kire dugott. Vigyázzuk már, támadjon! Eljött ide is a szőlő ünnepe, újra enyém lett a kisbíró szerepe. Hallgassák szövegen, figyeljék rímele, ha mégsem rímel, a rosszabb ott tegye. Felvonultunk, mint pulykák, bíró és kisbíró. A Fox együttesen indul a táridó. Itt vesz itt mellettem bíró úrunk maga, a falunk építési próbálkozója. Nagyon ügyes a keze, de vigyázzanak vele, mert a függöm a viszintes rég elfelett. Bírónénká mellett egy gyönyörű mátkája, aki a falunk kulturális értékeit ápolja. Valahol itt vesz itt velünk polgármesterünk is maga, akinek kétakos hordónak is beillene a hasa. Mondjuk a kisbíró sincs pocaknak szűkében, de azért tekintét kell adni ilyen szűkös időkben. A jegyzőrünk is itt van személyesen, ügyeli, hogy a szavaim nehogy törvénysértő legyen. Fogatokból sajnos kevesen jöttek el hozzánk, mert őket most Tamásiban a nagybírák pontozzák. De akik itt vagytok, büszkék vagyunk rátok, ti vagytok az igazi barátok. Egy tapsot megérdemel. Kezdjük hát a legfelső szinten. A környékben ilyen iskola talán nincsen. Új a tető, új a festés, minden hibátlan. Öröm ide járni a sok diáknak. Az óvodánkban olyan sok a gyerek, hogy az óvónőknek a lába egész nap remek. Örüljünk ennek, mert ez azt jelenti, hogy tudnak még az endrédi gyerek, legények, gyermeket nemzeni. Hangosan kiáltom, a búvárszivattyúkat el lehet feledni, a csatorna hálózatra rá kell kötni. Ugyebár aki ezt nem teszi, az a vízszámlájára majd a gatyáját ráfizeti. A falu utcáin itt-ott hepe-hupa, aki közlekedik rajta, azt tudja. Leöntötték bő kátránnyal és kővel az utat, de a gödrökből azért szép számmal marad. Azt ígérik, hogy majd megcsinálják, ezt az autósok már nagyon várják. Az elvédő foci csapatunknak igen nagy a szíve, minden falubeli egy emberként a híve. Hatalmas a szurkoló tábor, kár is tagadni, a bék közép mindenhova elmegy szurkolni. A tabellán most negyedik a csapat, de ígérik az ellenfél kapujába több gólakat. Hát májusban volt nagy vigadalom, sokan voltunk a falunapon. Nagyon változatos volt a műsorunk, ráadásul fellépett az asszonykórusunk. Biztos, hogy pálinkával melegítettek, mert a színpadon egy remek pont. Torkom csapra akasztom, felakasztom. Ha ez mindig így van, a ingem katyám se volna eszem adta. Addig töltök, míg a fogam ki nem áll. Míg hasamban a szőlőm, aki csirázik. Addig töltök, míg a fogam ki nem ázik. Míg hasamban a szőlőm, aki csirázik. Tős nem bánom, hajs nem bánom, sokáig én jó barátom. Érem megy a villamos, arra jár a kis Mariska, jaj de aranyos.
kezdeni a nyitó táncot, úgyhogy elnézést kérünk, de ez általában mindig így sikerül. Majd 11 óra körül már jobb lesz. Úgyhogy fogadják őket szeretettel, a népsort föl szeretném olvasni a gyerekek népsorát. Szakmány Zsófi, Hekeli Baj. Péber Csenge, Rajona Henny. Kölöncsér Zsika, Karé Kata. Karé Lilla, Györgyi Ármin. Tisza Panni, Kecskés Patrik. Csanádi Petra és Kecskés Dominik. Fogadják minket olyan sok szeretettel, amilyen szeretettel ők ezt előadják. Betanította a táncot Dencsi Krisztina. Gazdagné! Szüksége van rád, úgyhogy csak így tovább. Köszönjük szépen!